A pogácsa sokak nagy kedvence, legyen szó tepertősről vagy sima sajtosról, de sokan tartanak is tőle. Sziasztok! Üdvözlünk mindenkit a csatornánkon, én Oli vagyok, és ma az egyik legkedvesebb kolléganőm receptjét mutatom be nektek, aminél nem kell se dagasztani, sem hajtogatni a tésztát. Először is 2 kisebb krumplit vágjunk fel kockákra, és tegyük fel sós vízben főni, és még főnek, addig 1,5 deciliter langyos tejbe keverjünk 1 kis kanál cukrot, és morzsoljunk bele 25 g friss élesztőt. Ha a krumpli megfőtt, akkor egy kicsit hagyjuk hűlni, majd villával törjük össze. Adjunk hozzá 600 g lisztet, 1 darab tojást, 2 kúpozott kis kanál sót, 2 deciliter tejfölt, 1 evőkanál zsírt, ...200 g olvasztott margarint, 250 g túrót, és a felfuttatott élesztős tejet. Alaposan dolgozzuk össze a kezünkkel a tésztát, nagyjából 2 perc után fogja elérni a megfelelő állagot, tehát, mint látjátok, lágy és ragacsos lesz, ezután pedig letakarjuk, és egy éjszakára hűtőbe tesszük. Ha még aznap akarjátok felhasználni a tésztát, én azt javaslom, hogy akkor is legalább 6 órán keresztül tartsátok hűtőben. Másnap reggel lisztezett felületen újra gyúrjuk a tésztát. Ha túl lágy, adhatunk hozzá kevés lisztet, de a tésztának puhának kell maradnia, szóval csak módjával. Cuki kis gombócot formálunk belőle, majd enyhén lisztezett felületen nagyjából fél centiméteresre nyújtjuk. Pogácsa szaggatóval vagy egy feles pohárral kiszaggatjuk a pogikat, amiket enyhén megsodrunk, mielőtt a sütőpapírral bélelt tepsire raknánk. A sütőt előmelegítjük 200 fokra légkeverés nélkül, majd egy felvert tojással megkenjük a pogácsákat. Igény szerint megszórhatjuk őket magvakkal és sajttal, nálunk most szezámmagos és napraforgó magos is készült. Ha rákerült a sajt is a pogácsákra, akkor mehetnek a sütőbe nagyjából 15 percre, amíg rózsaszínűre sütjük őket.
Fontos, hogy nem kell, hogy barnára süljenek, mert akkor rövid időn belül mások bántalmazására is alkalmassá válnak majd a pogácsák, szóval ne hagyjátok őket sokáig a sütőben. El is készült ez az isteni puha pogácsa, reméljük, hogy tetszett a videó, hogyha így volt, akkor iratkozzatok fel és készítsétek el ti is. Jó sütést, jó étvágyat és további szép napot kívánunk!